akik idén januártól a Pécsi Klinikai Központ vendégei, hogy úgy mondjam, azok nagy változást tapasztalhattak, ha más nem az ellátásban. Enyedi Csabát köszöntöm nagy szeretettel, az Organ X-hez ERT kommunikációs igazgatóját. Na hát mik ezek a változások, amit ezek a pécsi betegek tapasztalhatnak? Szervusz, köszöntelek, és a kedves nézőket is. Valóban egy óriási paradigmaváltásba vágtuk a fejszénket. Ugye, ha kórházról beszélünk, vagy egészségügyi ellátásról, szociális ellátásról, akkor ugye mindannyian tudjuk, hogy annak van egy nagyon nagy szerepe nyilván a szakápolóknak és az orvosoknak. Az nem a mi kompetenciánk, a gyógyítást ők végzik. De mi piacvezető étkeztetési szolgáltatóként viszont az emberek jól tartásában van nagy tapasztalatunk, és nekünk volt egy víziónk, hogy mi hogy tudnánk hozzájárulni ahhoz, hogy ez a gyógyulás más legyen. Magyarok vagyunk, nagyon szeretünk enni, szeretünk jót tenni, szeretjük jól érezni magunkat, és az egy általános tapasztalat, hogyha az emberek bevonulnak egy idegen helyre. Ez nem csak kórházat jelent, gyakorlatilag nagyon sokan, még akár vendégségben is, de nem tudják olyan otthonosan érezni magukat, viszont a gyógyuláshoz hozzájárul a komfortérzet, valamint a jól tápláló ételek. Mi úgy tudtuk, hogy azok a keretrendszerek, amik rendelkezésre állnak, azok gyakran konvenciókon alapulnak, viszont ha hozunk egy döntést, ha van egy erős szándék, akkor nem formaépítéssel, nem formabontással el lehet érni egy olyan szemléletmódváltást, ami az ellátórendszert, tehát hogyha úgy nézzük, hogy a kórház étkeztetésben mondjuk ellátórendszerről beszélünk, akkor azt inkább egy vendégközpontú, élményközpontú étkeztetésé változtassuk. Természetesen ezekhez a konvencionális békjókat ugye le kellett vetközni, rengeteg ötletelés, kutatás, fejlesztés, nagyon sok szakember bevonására volt szükség, és nagyon sok kísérletezésre, hogy mik azok a dolgok, amik egyrészt fenntarthatóak, mik azok, amik kompatibilisek egyébként azzal a rendszerrel, ami az egészségügyben van, hiszen mi erre szerettük volna implementálni ezeket a megoldásokat, és ebből születtek meg azok, amik most egy csapásra gyakorlatilag egy új korszakot hoztak el a kórházi december és a januárhoz képest, tehát ebben a paradigmaváltásban mi az, ami változott? A színek, a formák, az ízek? Nagyon jó felvetés, ez mind, meg még egy csomó minden más. Itt szerkesztő asszonnyal megegyeztünk, hogy rövidre fogom, úgyhogy ez a műsoridő nem lenne elegendő, annyi mindent tudnék erről mesélni, de valójában kezdjük ott, hogy a betegeknek mire van igényük, ahhoz, hogy jót tegyenek, és ha lehet kényelmes körülmények között. Gyakorlatilag az ágyban fekvő betegeknél az, hogy egy kézzel el tudják fogyasztani gusztusosan, higiénikus csomagolásban, könnyen hozzáférhető módon, akkor ehhez fejlesztettünk olyan szendvicseket, amiket hozzáadott tartósítószer, adalékanyag, bármi más nélkül természetes összetevőkből, akár egy kézzel fölbontható és azonnal fogyasztható, nagyon gusztusos termékek, gazdag saláták, amik szintén adalékanyagmentesek, frissen készültek. Ugye a kórházi ellátásnak egy része évtizedek óta, vagy lehet, hogy már több mint 100 éve a TEA. Olyan berendezéseket szereztünk és implementáltunk ebbe a rendszerbe, ami már nem ezt a klasszikus fekete teás módszert meg nem kell hordozgatni, hanem csak ivóvíz kell hozzá, liofilizált, természetes összetevőkből álló, aromamentes ízesítésű, hidratációra tökéletesen alkalmas szerek, ahova bögre is, kancsó is illeszthető, tehát a szakápolók terhei is lényegesen lecsökkentek. Olyan tálcát sikerült felkutatnunk, ami alulról felülről zár, természetesen tökéletesen fertőtleníthető, és súlykönnyített, ami azt jelenti, hogy a szakápolóknak ugye most már azok a terhei sem mindegy, hogy ők egyáltalán a működésükbe hogy tudják ezt implementálni. Nagyon érdekes megközelítés, hogy jellemzően a kórházakban is 4-6, esetleg 8 hetes étlapforgókkal dolgoztak, holott az ápolási ciklusok azok gyakorlatilag 3-4, esetleg 5 naposak. Magyarán 6-8 hét alatt, hogyha étlapforgóban beszélgetünk, akkor olyan ételek is sorra kerülhettek, amik kevésbé kedvencek, viszont nagyon fontos a betegek gyógyulása szempontjából, hogy legyen egy élményük, egy ízélményük, és a kedvenc ételeket inkább akkor ennek megfelelően érdemes rotálni, ennek megfelelően bevinni azokat az ízeket, összetevőket és minden mást, ami ehhez hozzárul, ehhez a típusú vendégélményhez, és ahhoz, hogy egyáltalán jól érezzék magukat. Most magukat. már csak az kellene, hogy A meg B menü is legyen, meg választani is lehet? Hogy van ez?
Gyakorlatilag egyébként nagyon széles a választék már most is a kísértkezések tekintetében és a választhatóságban. Egyébként ebben még további fejlődési potenciáljaink is vannak, hiszen nem titkolt célunk, hogy egy olyan informatikai rendszert is implementáljunk ebbe az egészbe, ahol már a melegétkezések során is választható legyen. Már most is egyébként a diétás szortimentünk is fantasztikus, tehát azok a betegek, akiknek mentes ételekre van szükségük, ott is a gyártástechnológusaink, a trénerséfjeink, kínálatfejlesztési szakembereink, dietetikusaink olyan ételeket fejlesztettek, amivel gyakorlatilag senki nem különbözteti meg. Itt nekem jutott a legkellemesebb részem, hogy rendszeresen részt vettek a kóstolásban, és mondhatom, hogy minden igényt kielégítő finom ízek vannak, és nem csak a betegek, hanem az ápolók is, és mindenki más örül ennek a rendszernek, hiszen könnyebb lett a munkájuk is ezáltal, tehát még gyorsabb ez az ellátási része a dolognak, és a vendégek pedig végre tényleg jót tehetnek, nagyon kedvező visszajelzéseket kapunk mindenki részéről. Hát ez nagyon megnyugtató, és reméljük, hogy ez egy országos program lesz. Készen állunk rá. Előbb vagy utóbb. Köszönjük szépen, nagyon, nagyon biztató.